Várj! Azt gondol? Várj, gyere! Gyere! Ez nem megy a YouTube-ra! Várjál, levágtad a karom. Miért kinő van? Nem nő ki, én nem ott. Basz meg! Nem a Dragon Ballból sátán vagyok, szóval hátulról most ne vegyél, mert ott teszem a karom. Én nem eshetek, mert nem tudom. Na! Come to the dark side! Szufi van Kenobi. Gyere, szóval borron Tobikám, gyere csak, gyere ide. Szóval... Megköszönj! Meggyőzted a borot! De hogy nem, hülye vagy! Olyan viharra van a nyilván bolond! Züm, és támad!